Drónt kapott karácsonyra ajándékba? Mielőtt felrepülne vele, érdemes tudnia róla, hogy a játéknak minősülő eszközökön kívül immár minden légijárművet regisztrálni kell, használatukhoz pedig akkreditált vizsgával kell rendelkezni. Minden további részletet mondunk hamarosan, a műsorban azonban más témákkal is foglalkozunk természetesen, mutatjuk, hogy mikkel. Köszöntöm Önöket! Munkaerőpiaci változások sok egyéni vállalkozó szüneteltette tevékenységét tavaly a megyében. Járvány elleni védekezés, a megyei kormányhivatalra is komoly feladatok hárulnak. Drón használat, Magyarországon is szigorodtak a szabályok. 14 ezer társas vállalkozás működik jelenleg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében, ez közel az egyharmada az összes gazdasági szervezetnek. A Kereskedelmi és Iparkamara nyilvántartása szerint ezeknek közel 90%-a klasszikus mikrovállalkozás, vagyis a foglalkoztatottak létszáma 10 fő alatti. A koronavírus éreztette a hatását az egyéni vállalkozások tekintetében is, tavaly szeptember végén több mint 3000-en szüneteltették tevékenységüket. A legfrissebb KSH kimutatások szerint egyébként megyénkben a legmagasabb a munkanélküliségi ráta. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében alapvetően melyik a vezető vagy a húzó ágazat, és esetleg van-e szekunder ágazatunk? Hát tulajdonképpen, hogyha az országos adatokat vizsgáljuk, akkor helyek közel hasonlóak a megyei adatok is. Nálunk is a kiskereskedelem, ami a húzóágazat területe. Nyilván itt az a terület, ami országosan is problémás volt, ez a turizmus vendéglátás. Ez nálunk is jellemző. Húzóágazatnak mondhatjuk még itt az ipari tevékenységet is, de itt minden tulajdonképpen elmarad a korábbi adatokhoz képest. Amit tudunk nézni, az a statisztikai hivatalnak most már közzétették a harmadik negyedévi adatait, és ennek a hasonlítását tudjuk végezni a 2019-es évekhez képest. Na most, hogyha itt az alapadatokat nézem, akkor a demográfiával érdemes kiindulni, mert azért a megyében van egy örvendetes dolog, hogy itt többen születtek, mint amennyien haltak meg, és ez nem jellemző az országos átlaghoz képest, bár így is a természetes fogyásunk egy ilyen 187 fő még. Járvány hatására nyilván itt is, mint országosan csökkent a foglalkoztatottak száma, és nőtt a munkanélkülieknek a száma. Viszont itt van megint egy rossz szám a megyében, és ez összefügg itt az iparági jellemzéssel, hogy a legmagasabb a munkanélküliségi rátánk, ez 9,2%-os, és itt a megyékhez hasonlítva mi vagyunk az utolsók ebben, és hasonlóképpen nagyon rossz adat a bruttó átlagkereset, ami 272 ezer forint jelenleg a megyében, ez a harmadik negyedéves adat. Igaz, hogy ez egy 9,1%-os növekedést jelent, de itt is a legalacsonyabb az átlagkereset az országos, tehát a megyékhez hasonlítva. Most a gazdasági szervezeteket kellene még esetleg megnéznünk, hogy hogyan alakultak itt a vállalkozások. Szeptember végén Magyarországon 2 millió gazdasági szervezetet jegyeztek. Ennek egy 28%-a társas, 72%-a pedig önálló vállalkozásként működött. Szabolcs megyében annyiban másabb ez az arány, hogy itt magasabb az egyéni vállalkozóknak a száma. Ez abból adódik, hogy nagyon sokan tevékenykednek a mezőgazdaságban, és ott a többség egyéni vállalkozóként végzi a munkáját. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében jelenleg 123 ezer gazdasági szervezet van. Ez körülbelül ugyanannyi, mint egy évvel korábbi adat. Ebből 14 ezer társas vállalkozás, aminél még egy minimális növekedést is tapasztalhatunk, egy 0,5%-os növekedés volt. Ami viszont annyira nem jó, hogy a társas vállalkozásoknak itt a megyében a 91%-a, ami egész nagy szám, 10 főnél kevesebb főt foglalkoztat, tehát azt mondhatjuk, hogy ez a klasszikus mikrovállalkozási formában foglalkoztatják. Ugyanakkor a 250 fő fölötti cégek száma, tehát a nagyvállalati szám, az pedig csak 29, ami működik a megyénkben. Na most itt egy érdekes adat lehet, ami a járvány hatásával összefügg, hogy ember végén 3200 egyéni vállalkozás szüneteltette a tevékenységét, és ez a megelőző időszakhoz képest egy 29%-os növekedés, ami azt jelenti, hogy a járványnak itt a hatásait a vállalkozási kedvre is erős kihatása van. Hogyha gazdasági ágonként nézzük a vállalkozások számát, ami nyilván itt a vállalkozási aktivitásra is hat, akkor azt tapasztalunk,
tapasztaljuk, hogy a megyében csökkent a mezőgazdasági vállalkozók száma, az oktatással foglalkozóké és a pénzügyi szolgáltató szektorban tevékenykedő vállalkozásoké. Ez egy ilyen 3% körül mozgott ez a csökkenés, és meglepő, hogy ugyanakkor, ami tényleg a szenvedője a járvány hatásának, ez a vendéglátás, ott egy 2% körület csökkent a vállalkozások száma. Nyilván ő a legjobban kitett a járványnak, de úgy gondolom, hogy azok az intézkedések, ami a kormányzat részéről történtek, segítettek ezeknek a vállalkozásoknak, hogy talpon maradjanak. Itt egyrészt gondolok arra, hogy a bér és járulék támogatást nyújtottak számukra, másrészt pedig ők is próbáltak alkalmazni a megváltozott körülményekhez, nagyon sok vendéglátó vállalkozás kiszállítást csinálta a helyi vendéglátás helyett. A másik része, ami növekedtek a vállalkozások a megyében, az az infokommunikációs területen dolgozó vállalkozások. A kereskedelemben egy 5%-os növekedés tapasztalható vállalkozások számánál, és nem meglepő, de az építőiparban kezdtek el nagyon sokan vállalkozni. Valószínűleg azért, hogy megjött az építési kedv, már a statisztikák magát az ágazatban nem ezt fogják mutatni, de úgy látszik, hogy terveznek itt a járvány után is már az építőipari vállalkozások. Nyilván ez a kedvező gazdasági körülményeknek köszönhető, hogy különböző hitelekkel támogatják, babaváró hitel, csok, áfa változás. Tehát ezek úgy tűnik, hogy meghalották a vállalkozók, és ipari területek felé próbálnak haladni. A beruházások, amelyek mutatják a gazdasági aktivitást, országosan vizsgálva 6,5%-os csökkenés tapasztalható a beruházásoknak. A legmagasabb, az egyfőre jutó beruházás, nem meglepő, hogy Budapest és Komárom-Esztergom megye, és a legalacsonyabb a Zala-Nógrád, és itt is bent vagyunk a Sereghajtóknál Szabolcs megyében. A megyei beruházásokról annyit kell esetleg tudni, az első 3/4 évben egy ilyen 121 milliárd összértékű beruházás valósítottunk meg. Ez közel 10%-kal kevesebb, mint a tavalyi hasonló időszak. A koronavírus első hulláma az gyakorlatilag sokként érte a gazdaságot és minden szereplőjét. A második hullámban mennyire tudták a vállalkozások jól kezelni ezt a helyzetet? Mennyire voltak már felkészültek? Én úgy gondolom, hogy azért a magyar vállalkozásokra jellemző ez a túlélési hajlam, hogyha visszamegyek a 2008 évi gazdasági válságra, ott is az volt a jellemző, hogy a vállalkozások elsőként az első ilyettségben lekapcsolták a villany idézőjelbe, tehát elkezdtek spórolni, beruházásokat elhalasztani, és csak a legutolsó esetben küldtek el munkaerőket. Tehát én azt hiszem, hogy itt is a túlélő képesség az elég erős, és az a vendéglátás is példázza, hogy nagyon sok vendéglátóipari vállalkozás talpon maradt, tehát kevesen mentek főbe. Ugyanez mondható a turisztikai cégeknél is. De nyilván azért a tapasztalás benne van, hogy az első időszakban a kormány intézkedései azért elég drasztikusan érték a vállalkozásokat. Hogyha hirtelen a kereskedelemre gondolok, akkor ott is volt egy pánik az idősávoknak a bevezetése, és így tovább, amire alkalmazkodnia kellett. Na most miután már alkalmazkodtak ehhez a vállalkozások, úgy hiszem, hogy valahogy csökkentették a kitettségüket is. Meg nyilván az is, hogy ezeket a bezárásokat azért úgy kezelte a kormányzat, hogy adott esetben az általános nyitva vannak, a középiskolák vannak csak digitális oktatási formában, tehát ezek mind segítik azt, hogy valami pici növekedés elindulja. Olvastam egy ilyen bulváros szalagcímet, hogy még akár a harmadik hullám is megérkezhet Magyarországra. Még ezt is túlélné a magyar kereskedelem és a magyar vállalkozások? Hát ez egy jó kérdés, ez ilyen kicsit ilyen jövendőmondásnak tűnik. A saját vállalkozásomból kiindulva kereskedelemben dolgozik a cégünk. Ez nagyon sok mindentől függ. Voltak olyan intézkedések például, hogy a hitel moratóriumnak a kitolása 2021. júliusig. Ami azt jelenti, hogy a lakosságnál azért a vásárló erő ott marad a pénz. Tehát a kereskedelemben el fogják költeni a pénzüket. De nyilván ez nem mondható el a turisztikai ágazatra, ahol be vannak zárva az úszodák, be vannak zárva a szállodák. Neki túl sok ötlete adott esetben nem lehet, miután a határok le vannak zárva. És hogyha bejön egy harmadik hullám, akkor én úgy gondolom, hogy központi segítség nélkül, akkor ez egy tömeges problémát fog okozni ebben a szektorban. Ugye a beszélgetésünk elején szó volt arról, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében azért a mezőgazdasági tevékenység az egy igen jelentős ágazat, és ugye itt is azért előfordult, hogy munkaerőt el kellett engedni akár. Ezt mennyire tudta helyettesíteni mondjuk a digitalizáció vagy a modern gépek használata?
A technológiai fejlesztés az nyilván a mezőgazdasági területen is működik, de hát ott ebben az ágban is visszaestek a beruházások. Tehát amikor baj van, akkor úgy próbálnak megtakarítani a céget, hogy a beruházásokat csökkentik. Na most nyilván a technológiai fejlesztéssel munkaerőt lehet kiváltani, és hogyha látjuk az országban, azért most így hirtelen, pont tegnap jöttem Budapestről, és látom, hogy az alma termesztésben új korszerű technológiák vannak, és ez a kippás rendszerben tulajdonképpen teljesen gépesített termelésre álltak át, tehát aminek jóval kisebb a munkaerő igénye. Tehát ilyen szempontból én azt mondom, hogy ha a munkaerőt próbálunk megtakarítani, akkor mindenképpen technológiai fejlesztéseket kell csinálni, de ez meg arra van szükség, hogy még inkább támogatni ezeket a fejlesztéseket. Tehát feltételezem most, hogy a 24-27-es uniós pályázati ciklusok pontosan ezt a területet fogják majd megtámogatni. Ez a munkaerő keresésre, illetve a munkavállalókra milyen hatással lehet hosszú távon? Munkavállalókra meg a következő, hogy pedig az oktatásnak az átalakítása. Tehát, hogyha valaki adott esetben a mezőgazdaságban dolgozott, de a mezőgazdaságban nem fogja megtalálni a számítását, vagy éppen nem fogják keresni, akkor kénytelen lesz egy másik területre átképeznie magát, ahol éppen szükség van a munkájára. Na most itt a szakképzésnek az átalakítása nem csak azt jelentette, hogy maga a napi rendszerű szakképzést alakították át, hanem a felnőtt képzés is egy elég nagy területet jelöl meg, ami azt jelenti, hogy adott esetben egy nem iskolás korú ember is elmegy és tanulni fog, átképzi magát, több szakmát fog rendelkezni. Az iparkamara nyilvántartásában lévő cégek jelenleg milyen munkaerőt keresnek a leginkább, milyen szakterületen dolgozókat, miből van hiány? Tulajdonképpen érdekes ez a statisztika, mint ahogy elmondtam, hogy itt a legmagasabb a munkanélküliségi ráta, de inkább azokat a munkaerőket keresik, akik nagyobb hozzáadott értéket tudnak előállítani. Tehát inkább a szakképzett munkaerőket, és ez minden ágazatra jellemző. Tehát szívesebben alkalmaznak olyan munkaerőket, akik valami fajta plusz tudással rendelkeznek már. Nem tudom kiemelni most azt, hogy melyik ágazat, ahol éppen hiány vagy éppen többlet van. A járványhelyzetre reagáló központi intézkedések végrehajtásában új és komoly feladatok hárultak a megyei kormányhivatalra. Ilyen volt például a tömeges tesztelések megszervezése. A hivatal megerősítette a népegészségüggyel, járványüggyel kapcsolatos szervezeti egységeit. Dolgozóik egy része pedig a megszokott munkája mellett bekapcsolódott a kontaktkutatásba és a tömeges tesztelésbe, az oltási terv végrehajtásába. A témával kapcsolatban pedig vendég a stúdióban Román István megyei kormány megbízott. Jó napot kívánok, köszönöm. Jó napot kívánok. Van nálunk. Mennyire volt egyébként ez életidegen önöktől az, hogy gyakorlatilag a kormányhivatal új feladatok elvégzésével bővült? Hát én azt gondolom, hogy ilyen járványhelyzettel még soha senki nem találkozott, úgyhogy általában mindenkitől követelt valamiféle alkalmazkodást és feladatot. Nyilvánvalóan a kormányhivatal, amely a adott megyében, adott területen a népegészségügyi, járványügyi feladatokkal egyébként is foglalkozik, olyankor is, amikor ilyen nagy világjárványok nem nehezítik meg az életünket. Nyilvánvalóan ezek a kollégáknak ez a szakmája, de hát mindannyiunknak fel kellett készülni és alkalmazkodni kellett magának a hivatalnak is, mert ilyen nagy tömegű járvánnyal korábban nem találkozott senki, az sem, akinek ez a végzettsége. Tehát akkor konkrétan elmondhatjuk, hogy önök tesztelték a pedagógusokat, illetve tesztelik. Ugye körülbelül mennyi embert, milyen időközönként, és egyébként milyen eredménnyel, tehát milyen tapasztalatokról tud beszámolni? Igen sok feladatot ad a maga járványhelyzet, kezdve attól, hogy a regisztrálása a betegeknek egészen odáig, hogy a regisztrációt követően a kontaktkutatásnak a lefolytatása, korábban a karantén határozatoknak a meghozatala, annak az elrendelése, és az ezzel kapcsolatos ezernyi probléma mellett, feladat mellett a tavaly éven két alkalommal is sor került pilot jelleggel a megyében a pedagógusoknak a tesztelésére. Ez érintett minden pedagógust, a bölcsődétől egészen a középfokoktatásig, és a két hét alatt, két alkalommal voltunk minden intézményben, 25 000 tesztelést végeztünk el. Milyen eredményekkel?
Tudom, hogy érezmények azok körülbelül az országos számokat hozták egyébként. Ugye országosan egy ilyen 2%-os átfertőződöttséget mutatott a tesztelésen résztvevőknek az aránya. Ez a megyében is ugyanígy volt. Természetesen akik esetében kiderült, hogy a koronavírus járványnak a hordozója elszenvedő, ott a hatóságunk a tesztelést követően azonnal megtette a szükséges intézkedéseket és lépéseket, amit egyébként ilyenkor a koronavírust elszenvedőkkel kapcsolatosan meg kell tenni. Úgyhogy ez egy nagyon nehéz feladat volt. 45 tesztelő csapat járta a megyének az intézményeit. Ezek a csapatok úgy épültek föl, hogy háromfős csapatként működtek. Egy fő az egy kormányhivatali dolgozó volt, aki egészségügyi végzettséggel rendelkezik. Nagy öröm volt a számomra, hogy nem csak olyan kollégáink csatlakoztak be ebbe a feladatba, akik egyébként a népegészségügyi területen dolgoznak, hanem olyanokat, akik az egészségügyről az élet elsodort másfelé, és mégis vállalták, hogy ebben részt vegyenek. Egy fő egyetemi hallgató, orvostan hallgató volt még, aki becsatlakozott, főleg megyebeliek egyébként, és nyilvánvalóan ment mindenkivel egy adminisztrátor, hogy a szükséges adminisztráció is rendben legyen. Azért segítsen egy kicsit ezen adatok értékelésében, mert hogy ugye, hogy 1-2%-os volt akkor a pozitív tesztek aránya, elvégzett pozitív tesztek aránya, ez ön szerint sok, avagy kevés, hogyan kell ezt értelmezni? Hát nagy várakozással voltunk, nem csak mi, hanem azok a szakemberek is, akik nap mint nap foglalkoznak szakmai értelemben a járványnak a kérdésével. Mindenféle várakozások voltak. Én azt gondolom, hogy ez a fajta átfertőződés, ez nem egy olyan nagy széleskörű számot jelent, ez az 1-2%, és gyakorlatilag a múlt hétvégén a szociális alapellátásban dolgozókat szintén teszteltük, ahol pedig még alacsonyabb volt ez a szám. Tehát a járványnak is van a meghozott intézkedéseknek az eredményeképpen egy lecsendesülése. Nyilvánvalóan ez jelentkezik a legtöbb munkakörben, a legtöbb élethelyzetben. És ugye nem csak a tesztelés, hanem az oltás megszervezése is az önök feladata. Itt e tekintetben hogyan zajlik a folyamat? Kaptunk ebben is feladatot. Alapjában véve a József András Kórház az, aki az oltást jelen pillanatban, a jelenlegi stádiumban végzik és lefolytatja. A kormányhivatal... Tehát részfeladatunk van ebben. Részfeladatunk van ebben, igen. A kormányhivatal, tehát nem is maga a hivatal, hanem a Megyei Védelmi Bizottság, amelynek a kormány megbízott a vezetője. A Megyei Védelmi Bizottság kapta meg feladatnak, hogy az idős otthonokkal kapcsolatos felméréseket, szervezési munkálatokat tegye meg, de magát az oltást a kórház szervezi, az ő kollégái, akik részt vesznek benne. Az egészségügyi dolgozók átoltottsága, az már itt a megyében hány százalékos lehet, itt valamilyen megközelítő adatot mondani? Hát azt látjuk, hogy az egészségügyi dolgozóknak a döntő többsége az kérte az oltást, sőt kifejezetten örült neki. Az is látszott az első napokat követően, hogy miután ez december 27-én indult meg, az januárban volt ennek még szintén egy nagyon komoly felfutása, úgyhogy sokan vállalták. Én nem is nagyon találkoztam olyan egészségügyi dolgozóval, aki kifejezetten beszélte volna egyébként nem csak a kollégáit, hanem bárkit, aki ezt őket megkérdezi. És én azt gondolom, hogy ez alapjában véve leginkább egészségügyi kérdésként is kell, hogy tekintsünk rá. Itt a 10 millió virológus országa leszünk lassan. Ilyen tekintetben én azt gondolom, legalábbis a magam részéről meg tudom erősíteni, hogy alapjában véve az ehhez értő szakemberek, egészségügyi szakemberek és orvosok véleményére el kell mindenféleképpen alapoznunk. Ezen túlmenően jelenleg, hogyha jól tudom, akkor az idős otthonokban lévők, dolgozók és ugye bentlakók oltása zajlik, illetve a szociális intézmények, a szociális alapellátó intézményekben lévők oltása. Nagyon fontos. Mi a protokoll? Az nagyon fontos, hogy van egy oltási sorrend, amiről a döntés megszületett. Ennek az első helyén az egészségügyi dolgozók, azok közül is azok, akik a
frontvonalban vannak, ők szerepeltek, és a második helyen szerepelnek az idős otthonokban lévő dolgozók és az ottani ellátottak. Nyilvánvalóan ezek az intézmények, ezek bemutatták az elmúlt hónapok, hogy fokozatosan veszélyeztetettek, mert több ember van egy helyen, idős emberek vannak, és ez az ő veszélyeztetettségük éppen ezért nagyobb, tehát az ő oltásuk kezdődött el. Jelen pillanatban a 100 fölött idős otthonok oltása indult el, és természetesen ahogy az oltóanyag érkezik, annak a függvényében folytatódik ez az oltási munka. Az alapellátásban lévőkre később fog majd valamikor sor kerülni, az első és a legfontosabb az idős otthonokban lévő gondozottak és gondozóknak a védelme. Önöknek azért természetesen van más, még számtalan más feladata, emellett tudnak-e azokra koncentrálni? Hát igyekszünk alapjában véve, nyilvánvalóan a hivatalnak a működése az nem állhatott meg. Ügyfélszolgálatainkat működtetjük alkalmazkodva az új körülményekhez. Nagyon jó látni, hogy az a sok felhívás, amelyet mi is tettünk, ahol az időpontfoglalást lehetőségre hívtuk fel a figyelmet, az egyre inkább és egyre jobban működik, de hát számtalan beruházás zajlik éppen a megyében, amivel ez a hatósági engedélyeket ugyanúgy meg kell, hogy kapják a megfelelőség esetén ezek a kivitelezők, illetve az építetők. A megyében ugyanúgy a foglalkoztatási területre fontos energiákat kell fektetnünk. Jó hír, hogy a megyei önkormányzattal közösen konzorciumban újabb 1,5 milliárd forintot nyertünk el a foglalkoztatási paktumnak a folytatására, ami az idei év folyamán további 700 embernek a támogatott foglalkoztatásához tud hozzájárulni a megyében. Tehát ezek a folyamatok azért mennek a háttérben, nyilvánvalóan mint legérdekesebb téma, meg legfontosabb téma, a Covid ugye az, amire oda kell nekünk is koncentrálni, meg ami a közvéleményt is érinti, de amellett a kollégáink megfeszített erővel dolgoznak azon is, hogy a békeidőben megkapott feladatoknak is eleget tudjunk tenni. Gondolom ez a foglalkoztatási paktum, amit említett, ez még csak gyakorlatilag egyetlen egy része annak a segítségnek, amely a foglalkoztatást segíti elő, hiszen hát a Covid helyzet előtti szinten még nem állunk. Vannak-e olyan további intézkedések, amelyek véletlenül ösztönözni fogják ezt majd? Az elmúlt évek tapasztalatai azért azt mutatják, hogy a támogatott foglalkoztatás az egy nagyon jó eszköz arra, hogy a munkaerőpiacnak a kihívásainak meg tudjon felelni, minél több ember tudjon dolgozni. Én azt gondolom, hogy azok a források, amelyek ehhez szükségesek voltak, az elmúlt időszakban is rendelkezésre álltak, és ezután is rendelkezésre fognak. Ami újdonság a korábbiakhoz képest, ez a járványhelyzethez köthető, ez pedig azoknak az ágazatoknak a támogatása, akik a járvány miatt nagyon nehéz helyzetbe kerültek. Itt el tudom mondani, hogy 2300 embernek a foglalkoztatását sikerült támogatnunk. Ugye ez az a program, aminek a keretében november, december és január folyamán, hogyha vállalta egy munkáltató, hogy megtartja a munkaviszonyt, akkor az 50%-át kifizette a hivatal a dolgozónak, a bérének. Tehát itt gyakorlatilag ennek a programnak a keretében csak a megyében 2300 embernek sikerült megvédenünk a munkahelyét. Nyilvánvalóan a helyzet adottságából tekintve van egyfajta növekedés a munkanélküliség tekintetében. Ez nagyon sajnálatos, mert hogy korábban meg arról tudtunk beszámolni, hogy évről évre javult a munkaerőpiaci helyzet, de hát nyilván ezek az eszközök azért vannak, hogy segítsenek ezen bennünket túllendülni. Köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk. Köszönöm szépen én is. Január 1-től szigorodtak a drónok használatára vonatkozó szabályok. A jövőben a játéknak minősülő eszközökön kívül minden légi járművet regisztrálni kell az államnál. Használatukhoz pedig mindenkinek akkreditált vizsgával kell rendelkeznie. Bár még egyes részletszabályokat nem hozott nyilvánosságra az Innovációs és Technológiai Minisztérium, az ismert változtatások a szakértők szerint ellenőrizhetőbbé és biztonságosabbá teszik a tevékenységet. Az utóbbi években jelentősen megnövekedett a drónhasználók száma Magyarországon is. A pilóta nélküli légi járművek technológiájában számos lehetőség rejlik, amelyeket a felhasználók üzleti vagy hobbi célból egyre gyakrabban és kreatívabban használnak ki. Hazánkban korábban kimondottan a drónozásra nem volt törvényi szabályozás, az előírásokat egy több mint 2 évtizeddel ezelőtti légi közlekedési törvény szabályozta.
2019-ben az Európai Unió egy új keretrendszert alkotott, melyhez azóta minden tagállamnak igazodnia kell. Magyarországon ennek bevezetését tavaly júniusra tervezték, a parlament azonban végül csak decemberben döntött az elfogadásáról. Itt az összes drón érintett gyakorlatilag, tehát mind a polgári célú, mind az állami célú felhasználásra tervezett, gyártott és használt ezt az ök, tehát nem teszünk különbséget azáltal, hogy mi a felhasználás célja. Ugye ez korábban is így volt, tehát korábban ugye mindenkire egységes szabályok vonatkoztak gyakorlatilag, ugye eseti légteret kellett kijelölni, biztosítással kellett rendelkezni, illetve hogyha nem magáncélú volt a tevékenység, hanem valamilyen gazdasági tevékenységet folytatott a felhasználó, akkor meg a tevékenység bejelentés tartozott hozzá, de gyakorlatilag ugye mindenki ugyanazok a szabályok vonatkoztak. Ja, most január 1-től annyi változás történt, hogy alkalmazandóak az Európai Uniós szabályok, amik gyakorlatilag egy keretrendszert adnak az európai, illetve a tagállamoknak, hogy részletszabályokat dolgozzanak ki bizonyos témakörökre, vagy bizonyos szakterületekre, de az alapszabályokat viszont ezek az EU-s szabályok tartalmazzák. Tehát ezért mondom, hogy igazából mindenkire vonatkoznak ezek a szabályok. Gyakorlatilag ugye nálunk most az a helyzet, most így január elején, hogy sajnos még nem jelentek meg ezek a kiegészítő szabályok, csak a légközlekedésről szóló törvénynek a módosítása, ezt dróntörvénynek hívjuk egyébként, illetve hívják a hétköznapi nyelvben. Ugye ez tartalmazza a legfontosabb követelményeket, tehát például a regisztrációt, regisztrálni kell a drónokat, ami egyébként EU-s kötelezettség is, tehát gyakorlatilag minden drónt regisztrálni kell, ami nem játéknak számít. Illetve még egy nagyon fontos változás, hogy ugye eddig mindenhol eseti légteret kellett igényelni a szabályos működtetéshez, a későbbiekben pedig valószínűleg csak a lakott területen belülre kell ezt az engedélyt kérni, ami én azt gondolom, hogy egy pozitív változás a felhasználók számára. Ez a regisztráció milyen lépésekből áll, ezt lehet-e már tudni? Azt tudjuk, hogy a légközlekedési hatóság, vagyis hogy az Innovációs és Technológiai Minisztérium fogja nyilvántartásba venni, vagyis hogy regisztrálni a drónokat. Ez minden felhasználónak magának kell kérelmeznie, tehát ezek nem automatikusan veszik nyilvántartásba ezeket az eszközöket, ha mondjuk valaki esetleg boltba vásárolja, vagy internetről megrendeli, de ezt mindig mindenkinek önmagától kell ezt megtenni a honlapon, illetve a hatóságnál. Most jelenleg én láttam egy regisztrációs űrlapot a hatóság honlapján, én viszont azt gondolom, hogy ez még nem a végleges verzió, hanem mivel most a hatóságnak muszáj volt valamit lépnie, hogy a jogszabályoknak meg tudjon felelni, ezért volt kénytelen kiadni ezt az űrlapot, de én úgy gondolom, hogy ez is valószínűleg egy internetes felületen lesz majd elérhető. Egyébként majd meg kell adni nyilván ugye itt a kérelmezőnek, tehát magának a tulajdonosnak vagy a felhasználónak a saját adatait, tehát név, cím, telefonszám, illetve a drónnak az adatait is, tehát a gyártót, az azonosítót, tehát ez ilyen pár alapvető információt. És ugye ezt egyszer kell megtenni, tehát hogyha regisztrálta a drónt, akkor azt ugye nem kell minden hónapban, vagy fél évente, vagy évente, hanem egyszer megteszi, és akkor ezt már többet nem kell regisztrálni. Ugyebár a képzéssel kapcsolatban is vannak még bizonytalanságuk, de mégis miből áll egy ilyen képzés, illető, hogyan szerezhető meg egy ilyen úgynevezett jogosítvány. Valamint ugye ehhez kapcsolódó kérdés az is, hogy aki korábban rendelkezett ilyen vizsgával, annak újra le kellett tennie. Igen, ugye a második kérdés elég egyszerű a válasz. Az a válasz, hogy mindenkinek külön vizsgáznia kell, teljesen függetlenül attól, hogy már tavaly hány ilyen vizsgát tett, vagy hány éve drónozik, vagy milyen tapasztalata van a drónkezelés terén. Mindenkinek tehát semmilyen korábbi képzést nem fogadnak el az új Európai Uniós szabályok szerint. Most jelenleg azt tudjuk, hogy csak jóváhagyott képzőszervezeteknél lehet képzést elvégezni, illetve vizsgázni is. Tehát olyan szervezethez kell fordulni, aki ilyen vizsgát szeretne tenni, akinek ez az engedélye megvan. Most az a nehézség ebben az időszakban, hogy mivel nem jelentek meg a kiegészítő szabályok, ezért ilyen szervezet hivatalosan nincsen. Gyakorlatilag nincsenek ilyen képzések, ahová a felhasználó el tud menni, el tudja végezni ezeket a képzéseket, illetve a vizsgát le tudja tenni. De egyébként tényleg reméljük, hogy hamarosan most már megjelenik, és egy-két héten belül bizonytalan időszaknak vége lesz. Illetve még annyi ezzel kapcsolatban,
hogy most már itt a képzés az gyakorlatilag egységes lesz, Európai Uniós szinten is, tehát lesz alapképzés, amit mindenkinek meg kell csinálni. Ezek felekválasztó kérdések, visszajelzések alapján tényleg viszonylag egyszerű, tehát nem ez a nagyon szigorú rendszer szerinti vizsgarendszert kell elképzelni. Tehát ez az, ami mindenkinek kötelező lesz, tehát ez egy alapképzés gyakorlatilag, illetve hogyha valaki mondjuk, tegyük fel, emberek fölött szeretne repülni, vagy mondjuk látótávolságon kívül akar repülni, vagy magasabbra akar repülni, tehát hogyha már egy picit, mert most kvázi veszélyesebb a tevékenysége, akkor már kiegészítő képzésben kell részesülnie, illetve plusz jogosításokat kell megszerezni. Az új szabályozástól azt várják a szakértők, hogy ellenőrizhetőbb és biztonságosabb lesz a tevékenység. A dróntörvényben megfogalmazott szigorítások emellett az emberek magánéletének védelmét is jobban előtérbe helyezik. A felhasználóknak a jövőben a HungaroControl mobil applikációján keresztül kell a reptetés területét megjelölniük. Akik ettől eltérnek, vagy úgynevezett no-drone zónában készítenek felvételt, azok eszközeit a légi közlekedési hatóság és a rendőrség az említett alkalmazáson keresztül azonnal eltérítheti vagy leállíthatja. Ugye a lakott területen belül továbbra is eseti légteret kell igényelni, ez az eseti légtér ez egy, hát egy kvázi egy engedélynek tudható be, ugye ezen kívül, amit ugye korábban is igényelni kellett, illetve ezen kívül ugye megjelent a szabálysértésről is a szóló törvény, illetve a BTK-nak a módosítása olyan módon, hogy most már a magánéletnek a védelme az jobban előtérbe került. Ez azt jelenti, hogyha bebizonyosodik valakiről, hogy jogosulatlanul készített kép- és hangfelvételt egy adott illetőről, akkor az szabálysértésnek minősül. Viszont, hogyha valakiről már az bizonyosodik be, hogy ezt megfigyelési céllal tette, vagy mondjuk később közzétette az interneten, tehát mondjuk, vagy mondjuk rendszeresen megfigyelte, ilyesmi, akkor az már bűncselekmény. Tehát, hogy ugye ezek ugye eddig nem szerepeltek a jogszabályba, most már ez is szerepel, tehát azért gondolom, hogy a magán életnek a védelme egy picit jobban kiemelésre került, mint ugye ahogyan az eddig volt. Önök 35 perc című műsorunkat látták, legközelebb jövő héten, hétfőn is várjuk Önöket. Ha tehetik, tartsanak velünk akkor is. Viszontlátásra!